Rendszeresen felébredsz az éjszaka közepén, hogy WC-re menj? Ha igen, úgy nem vagy egyedül ezzel a problémával. Sok ember, sőt néhány orvos is azt mondja, hogy az éjszakai vizelési inger vagy nokturia csupán az öregedés természetes velejárója. Az igazság azonban az, hogy ez egyáltalán nem normális. A gyakori éjszakai látogatások a mosdóba szinte mindig valamilyen mögöttes egészségügyi problémára utalnak, és ha figyelmen kívül hagyod, komoly következményekkel járhat az egészségedre nézve. Például, ha a noktúria inzulinrezisztenciából adódik, ami egy gyakori, de gyakran rejtett probléma, az jelentősen növelheti a cukorbetegség kialakulásának kockázatát, ha még nem vagy cukorbeteg. Ha pedig már cukorbeteg vagy, ugye a gyakori éjszakai vizelés arra figyelmeztethet, hogy a vércukorszinted rosszabbodik, ami növeli a vesekárosodás, a szív- és érrendszeri problémák és más súlyos szövődmények kockázatát. Ne feledkezzünk meg arról sem, hogy a rossz minőségű alvás hogyan hat az általános egészségedre. Az, hogy többször felébredsz, megzavarja az alvási ciklusodat, és hosszú távon növeli a cukorbetegség, a szívbetegségek és akár az Alzheimer-kór kialakulásának kockázatát. Viszont van egy jó hírünk, 3 szuper hatékony tápanyag segíthet abban, hogy megszabadulj a gyakori éjszakai vizeléstől. Ezek a tápanyagok tudományosan bizonyítottan hozzájárulnak néhány leggyakoribb ok, például a túlaktív hólyag vagy a rossz vércukorszint szabályozás és más problémák kezeléséhez. A legtöbben, akik noktúriában szenvednek, hiányt szenvednek ezekből a tápanyagokból. Ebben a videóban eláruljuk, melyek ezek a tápanyagok, hogyan működnek a gyakori éjszakai vizelés csökkentésében, és miért elengedhetetlenek az egészséget szempontjából. Emellett a videó végén megosztunk néhány egyszerű, de nagyon hatékony tippet, amelyek segítenek még jobban kihasználni ezeknek a tápanyagoknak a hatásait. Ha unod, hogy az alvásaidat gyakori vizelési inger zavarja meg, és szeretnéd megtalálni az okát, maradj velünk a végéig. Ideje átvenni az irányítást az egészséget felett, és megállítani, hogy a noktúria tönkretegye az éjszakai pihenésed. Első, vitamin B1, vagyis tiamin. Az éjszakai vizelés gyakran valamilyen mögöttes problémára utal, és a B1 vitamin, vagyis a tiamin kulcsfontosságú szerepet játszik ennek megelőzésében. A hólyag működése az idegrendszertől függ, a tiamin pedig elengedhetetlen az idegrendszer egészségéhez. Amikor a szervezeted nem kap elegendő B1-et, az idegek, amelyek a hólyagot irányítják, működési zavarokat tapasztalhatnak, ami túl aktív hólyagot és gyakori vizelést okozhat, különösen cukorbetegek vagy inzulinrezisztenciában szenvedők esetében. A tiamin segít energiát termelni az idegsejtek számára, és fenntartja a mielin hüvelyt, amely az idegeket körülvevő védőréteg. Hiánya vagy sérülése esetén idegkárosodás léphet fel, ami rossz hólyagkontrollhoz vezethet. Ez különösen gyakori cukorbetegeknél, akiknél gyakran fordul elő autonóm neuropátia nevű idegkárosodás, amely a hólyagot is érinti. Már jelen rendelkezésre álló kutatások bizonyítják, hogy a B1 kiegészítés javíthatja a hólyag kontrollját, különösen azoknál, akiknél tiamin hiány áll fenn. Természetes módon növelheted a B1 vitamin szintedet például teljes kiörlésű gabonákkal, hüvelyesekkel, magvakkal vagy diófélékkel. Azonban, ha krónikus állapotok esetén a B1 vitamin hiányodat szeretnéd kezelni, úgy pótlásához táplálékkiegészítőre lesz szükséged. Emellett fontos az életmódváltás is, például egy alacsony szénhidrát tartalmú diéta segíthet megőrizni a szervezet tiamin szintjét, mivel a magas szénhidrát tartalmú étrendek jelentősen elvonhatják ezt a vitamint. Végül a B1 vitamin más tápanyagokkal, például magnéziummal való párosítása tovább támogathatja az ideg és hólyag egészségét. Második, magnézium. Tudtad, hogy ez a nyomelem jelentősen segíthet gyorsabban elaludni, és csökkentheti a gyakori éjszakai vizeléseket? A magnézium több mint 300 enzimreakcióban vesz részt a szervezetben, így elengedhetetlen az anyagcseréhez, a hormonális egyensúlyhoz és sok más folyamathoz. Egyik legfontosabb feladata az úgynevezett stresszhormon, vagyis a kortizol szabályozása, amely megzavarhatja az alvást és a hólyag működését. Amikor a kortizol szintje magas, ami általában stressz vagy szorongás eredménye,
A vesék több vizeletet termelnek, ami gyakori éjszakai vizelést eredményez. Ez pedig növeli annak az esélyét, hogy többször felébredj az éjszaka során. A magnézium segít csökkenteni a kortizol szintjét, támogatva a relaxációt és csökkentve a szervezet stresszreakcióját. Végül kevesebb zavaró éjszakai felébredést tapasztalsz majd, és nyugodtabb lesz az alvásod. Emellett a magnézium fenntartja az elektrolit egyensúlyt, ami kulcsfontosságú a megfelelő veseműködéshez és vizelet szabályozáshoz. Többek között segít a hólyag izmainak összehúzódásában, javítva annak képességét, hogy tartsa a vizeletet, és hatékonyabbá téve a vizeletkiválasztó rendszert. Az idegjelek szabályozásával csökkenti a túlaktív hólyag tüneteit, így kevesebb éjszakai vizelési ingert okozva. A Neurourology and Urodynamics című folyóiratban megjelent tanulmány szerint a magnézium kiegészítés akár 28%-kal csökkentette a hiperaktív hólyag tüneteit. Ezen kívül a magnézium segít a vércukorszint szabályozásában, fokozva a szervezet inzulin hasznosítását, ezáltal jobb vércukorszabályozás mellett kevesebb vizelet keletkezik, mivel a magas vércukorszint gyakran összefügg a fokozott vizeléssel. A magnézium természetes forrásai közé tartozik a leveles zöldség, mint a spenót és a kellkáposzta, diófélék és magvak, mint a mandula vagy tökmag, a teljes kiőrlésű gabonák, barna rizs, illetve a hüvelyesek, mint a bab, valamint az olyan halak, mint a lazac vagy a makréla. Továbbá a magnéziumglicinát különösen jó választás lehet, mivel felszívódási képessége magas, és nem bántja az emésztőrendszert sem. Harmadik, D-vitamin. Most lehet azon tűnődsz, hogy mi köze van a D-vitaminnak a gyakori éjszakai vizelésekhez. A D-vitamin fontos szerepet játszik a kalcium egyensúly és a vesefunkció szabályozásában. Tanulmányok igazolták, hogy a D-vitamin hiánya hozzájárulhat az éjszakai vizeléshez, különösen akkor, ha ez a probléma rendszeressé válik. A D-vitamin segít szabályozni a renin-angiotenzin rendszert, amely a folyadékegyensúlyt és a vérnyomást irányítja. Jelen kutatások alapján ennek a rendszernek a zavarai fokozott vizelet termelést eredményezhetnek. A Nephrology Dialysis Transplantation című folyóiratban megjelent kutatás szerint a D-vitamin kiegészítés javította a veseműködést és csökkentette az éjszakai vizelést, így hangsúlyozva a szerepét a vizelettermelés szabályozásában. Emellett a D-vitamin segít a kalcium felszívódásában, megfelelő D-vitamin szint nélkül a kalcium nem hasznosul hatékonyan a szervezetben, ami befolyásolhatja a vesék egészségét és hozzájárulhat a gyakori vizeléshez. Továbbá az optimális D-vitamin szint fenntartása érdekében fontos a napfényes órákban való tartózkodás, valamint olyan élelmiszerek fogyasztása, mint a zsíros halak vagy a tojás. Nem utolsó sorban D3 kiegészítésekor elengedhetetlen a K2 vitamin bevitele is, hiszen ez segít a kalcium csontokba és a fogakba való irányításában, valamint megelőzi, hogy a kalcium felhalmozódjon az inak, az artériák vagy a vesék környékén. Ezáltal a kalcium anyagcsere optimalizálódik, támogatva mind a vesék egészségét, mind az általános jólétet. Most, hogy áttekintettük a 3 legfontosabb tápanyagot, amelyek segítenek megszüntetni a gyakori éjszakai vizelést, íme néhány további tipp, amelyekkel maximalizálhatod a hatásukat. Csökkentsd a szénhidrát bevitelet, különösen a finomított cukrokat és keményítőket. A szénhidrátok csökkentése stabilizálja a vércukorszintet, javítja az inzulinérzékenységet és csökkentheti a vizelési inger által okozott éjszakai ébredéseket. Kerüld a késő esti nassolást és az étkezést közvetlenül lefekvés előtt. Az esti étkezés, különösen magas nátrium vagy cukortartalmú ételek növelhetik a vizeletképződést és zavarhatják a szervezet víz- és cukorháztartását. Alvás közben mindenképpen javasoljuk, hogy 3 órával lefekvés előtt már ne fogyasz semmilyen ételt. Gondoskodj arról, hogy elegendő D-vitaminban, magnéziumban, B1 vitaminban és cinkben részesülj. Ezáltal elkerülheted, vagy jelentősen csökkentheted az éjszakai vizelések gyakoriságát. Továbbá javasoljuk, hogy próbáld ki az időszakos böjtöt. A böjt javítja az inzulinérzékenységet, csökkenti a vércukorszintet és szabályozza a folyadékegyensúlyt.
Emellett a böjt csökkenti a stresszt, ami szintén hozzájárulhat a gyakori vizeléshez. Ráadásul az időszakos böjt támogatja a szervezetünket a regenerálódásban, így mindenképpen jó döntés lehet rendszeres alkalmazása. Végezetül pedig törekedj a jó minőségű alvásra és rendszeres testmozgásra. A nyugodt alvás alapvető a hormonális egyensúly fenntartásához. A rendszeres testmozgás segíti a vércukorszint szabályozását, csökkenti a stresszt és javítja a vese és hólyag egészségét. Neked van valamilyen jól bevált módszered az éjszakai vizelési ingerekkel szemben? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.